Gyönyörű babókája. Aranyos. Itt a nagyi tündérem, itt a nagyi. Tünci, mindjárt hányok egyet. Igen? Tudjátok? Miért? Hát csak. Csak azért? Ánya, bánya. Hűcsük, És egyébként azért kékül bogákája. ilyenkor meg fázik, Hát vagy? de fázott egy kicsit, meg még van. Nagyon kint szabadon, nem annyira jól. Jó, Neki csak- még igazság szerint még be kellene lenni a mamába. Hát 37-et, ezt már mondtad eredetben. Hát lehet itt 35 hét is van írva, meg 37, 38, nem tudta össze-vissza. Hát nem össze-vissza, pontosan Lombik Bébi volt, úgyhogy 37 37, ez tudtira? Igen, 37 Igen, hét mert, három. hát, Lombikos mert volt, úgyhogy nem 35 lehet is van odaírva. Akkor elrontották. Akkor valamit elszóltam. Ugye Lombiki biztosan tudjuk a napot. Tündér, Jól van. bogár. Nézd, mi a Egy 37 hetes nyilalábacskája. vagyok, és még picike vagyok. És a kis tudjátok? fia meg- Valószínűleg a diéta miatt, ugye cukor miatt diétázni kellett, és persze. Lehet. Gyönyörű kis lila lábacskája. Igen, megy Megy vissza a melegre. vissza. Megy vissza, igen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Elég messziről jöttünk, és Jó, szerettem természetes. volna megkukkantani. Igen, igen, én is reggel egy picit. Természetesen. Köszönjük A szépen. csöppunokámat. Őket. Fog, Aludj, azt csak mondja, aludj. fog. Én hagyjatok már békén, úgy szeretnék aludni. Köszönjük szépen. Köszönjük. Szívesen. Szia, babó vagy, de hétvégén otthon remélem. Nagyon köszönjük. Köszönjük. Jó, viszontlátásra.